Kedves Máté, ez a te dalod! Hát bocsi az apró hibákért, hogyha ez a videó felkeltette a figyelmedet, vagy nem is tudom, hogy mondjam, kövessél a többi platformon is, és iratkozzál fel a YouTube-on, TikTokon, Twitteren is, vagy most már X-nek hívják, meg a Tumblr-on is megtalálsz, ugye nyilván a Facebook, meg az Instagram az adott. Köszönöm szépen, hogy meghallgattad ezt a videót, meg hogy ilyen sok kihagyás után is még nézed a tartalmaimat, meg követed. Köszönöm Máténak, hogy kérte ezt a dalt, és úgy érezhettem, hogy legalább valakinek fontos volt az, hogy én ezeket a videókat csinálom. Igyekszem még több videót csinálni a közeljövőben. Azt akkor sziasztok!